Sziasztok! Ezen a héten második generációs Ford Kugát hoztam nektek 2014-ből 96 000 kilométerbe. Ezt újra rendeltük egy kedves kliensünknek. A Fordokat nagyon szeretem, viszont a Kugával soha nem voltam egészen kibékülve, valószínűleg az első generáció hibái, vagy a számomra nem tetsző dolgok miatt, mint az, hogy nagy dufla eleje volt. Ez a második generációs Kuga, most, hogy vezettem körülbelül 50 kilométert, azt tudom mondani, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődött, változott. Még mindig vannak apróbb hibák, főleg a beltérbe vettem észre, de az autó nagyon sokat fejlődött. Aki autót keres, és nem a legmodernebb multimédiás kütyüket szeretné az autóba egész nap nyomkodni, annak ez a kocsi tökéletes lesz. A 4x4-es hajtás segítségével ide kijöttem a Márifalvi patak tetejére, sáron, kavicson, erdőn keresztül, tehát ez az autó ezt tényleg bírja. Külsőre is sokkal impozánsabb lett ezekkel a sötétített hátsó ablakokkal, ebben a színben, új lámpákkal, ugye teljesen más motorháztetővel, és ez nem egy titánium felszereltség, tehát nem a legmagasabb, de nagyon-nagyon közel áll hozzá. Ebben konkrétan a 2 literes Duratorque motor van 120 lóerővel. Amúgy nagyon érdekes ez a motor, ami benne van, érdemes róla egy kicsit bővebben beszélni, de egyszer nézzük meg, honnan is indult a Kuga. A Kuga modell a Ford kompakt méretű, sportos, szabadidő autója. 2007. szeptemberében láthattuk először a frankfurti motorsón, 2010-ben kapott egy faceliftet, és a Ford Europe nevű projekt kerete alatt fejlesztették. Azt szerették volna, hogy ez a modell is kerüljön be a szabadidő autók közé, és főleg ez a második generáció, ami 4,5 centivel hosszabb is lett, tényleg már kezdi felvenni a versenyt a Santa Fe-val, vagy akár Kia Sorentóval, tehát méretben mondjuk ver egy Nissan Qashqai-t. Az autó különböző részeit különböző helyeken fejlesztették, Design Studio volt felelős az autó külső megjelenéséért, valamint a C1-es platformért, amire az első generáció is épült. A beltér elemei Detroitból, a motor a Ford londoni gyárából, viszont a végső komplett összeszerelést azt a spanyolországi, valenciai Ford gyárban végezték el. Ugyanerre a C1-es platformra volt építve a Ford Focus is, vagy a C-Max. Természetesen egy kicsit módosítottak rajta, hogy rátegyék ezt a Kugát, de szerintem tökéletes lett. A futóműve eszméletlen, tehát a Ford futóműveket, ezt még mondtam, régebb ralliba is sokszor nem változtattak rajta semmit, annyira keményre és annyira jó direktre meg voltak csinálva. Ez a 2 literes Duratorque motor, amit ebben a Ford Kugában is találunk, többféle verzióban létezik, és ami egy nagy érdekesség, hogy ez már nem egy Ford által fejlesztett motor. Körülbelül 2009-2010 óta a Ford a PSA, vagyis a Peugeot Citroën koncern dízelmotorjait használja, tehát tulajdonképpen ez egy általuk kifejlesztett és soha-soha egy rossz szót nem hallott HDI motorról beszélünk. Ugye a Peugeotban is alacsony fogyasztásról hallunk csak, és igénytelenségről. Ennek a motornak, ha az ember megadja a kötelező olajcserét, soha az életben nem lesz vele semmi baja. Ez a 120 lovas motor 330 Nm nyomatékot képes leadni, 10,7 másodperc a 0-100-as gyorsulása, valamint 180 km/h a végsebessége, 1550 kg az autó és 4,7 liter az átlagfogyasztásunk. Azt hittem, hogy viccelnek, megmondom őszintén, de megnéztem, 4,8 nálunk jelenleg, tehát tényleg tudja ez a motor a gyári értékeket. Még egy érdekesség a motorral kapcsolatosan, hogy nem csak a Ford vásárolta meg a Peugeot Citroën dízeljeit, hanem számtalan más autóba is beszerelték, több mint 30 darabba, ide alul le is írtam nektek pontosan, hogy melyik modellekben volt benne, de érdekes, hogy például a Volvo, a Mazda, Fiat, és tényleg sok márka használta ezeket a motorokat, azt jelenti, hogy tényleg jók, megbízhatóak, beváltak. 96 000 km után sem érződik ezen az autón az, hogy már nincs egybe, esne szét, zörögne, recsegne, ropogna, hibátlan.
hibátlan, ugyanezt tudja egy 10 éves Focus is, egybe van a belterük, nem recsegnek, nem ropognak, és érzi az ember a kormánya együtt minden mozdít, nincsenek lógó alkatrészek. Amúgy egy 60 literes tankunk van, úgyhogy több mint 1200 km-t tudunk menni egyetlen tankolással. Az autópályázást jól bírja, van benne ugye tempomat is, 130-nál nagyon jó a légellenállás, tehát nincs nagy szélzaj. Egyedül a kerékjárati ívek azok, ahonnan feljön egy kis zaj, viszont az ablakokat mindent nagyon jól leszigeteltek. A kerékjárati ívekre kitérve, és magára az egész autó dizájnjára és az aljára jól néz ki ez a körbe hozott, teljesen műanyagozott küszöbvédelem, kerékjáratvédelem, kiterjed ugye az első és a hátsó spoilerre is. Szerintem ez nagyon kérte az autó, valamint ilyen apróságok vannak elrejtve, mint mondjuk ezt szerintem a Mercedes-től kopintották. Itt van egy kis ilyen légbeömlő-szerű dísz, krómozott körrésztelés, egy ilyen hosszanfutó középső krómdarabbal, de ez nekem nagyon-nagyon mercis. A visszapillantó tükrünkben természetesen kaptunk kanyarjelzőt, nincsenek még LED lámpáink, van ködlámpánk, ugye, egy szép grillezett rácsunk, a Ford Kinetic Design teljes palettáját felvonultatja ez az autó. Kívülről különbözik a többi Fordtól, ugye általánosságban, beltérben viszont ugyanazzal a belsővel találkozunk, mint mondjuk egy Fiestánál, Ford Transit Customnál, vagy bármelyik Ford modellnél. Szerintem hátulról is nagyon szolid a kocsi, ugye sötétített hátsó ablakunk van, ezek a lámpák szép nagyok, jól lehet látni oldalról is, hátulról is. A dupla kipufogó nagyon tutin néz ki, százszor jobb, mint egy bármilyen drága autó, amikor látjuk, hogy műanyagból csináltak egy ilyen trapéz alakú kipufogó véget. Ez itt kerek, egyszerű és igazi. A csomagtartónk már prémium érzést keltően önmagától nyílik. És természetesen megvan benne a biztonsági funkció, hogy oda tettem a kezem, azonnal már én kell tovább kinyissam, ő megakad. 425 literes a csomagtartónk, és a hátsó ülések ledöntésével 1655 literre bővíthető, ami bőven elegendő, de tényleg nagy az ajtónyílásunk, nem kell emeljünk se. Egy dolog, hogy magától nyílik, de magától is csukódik le. Ha megnézitek, milyen vaskos, kemény teleszkóp védőket is tettek, tehát hogy azért érezzük azt, hogy kemény motorok dolgoznak. Itt megnyomjuk, és már le is csukódik. ...4530 mm hosszú, valamint 2690 mm a tengelytávunk, ami tekintélyes, és ami a legszebb, egy 20 centis hasmagasságunk van, tehát ezzel az autóval nyugodtan lehet csapni mindenen keresztül. Még egy nagyon fontos dolog, hogy az ajtók szinte 90 fokban nyílnak, tehát nagyon könnyű ide betenni a gyerekülést, ezt meg fogjuk köszönni azon a reggelen, amikor sietünk. 1840 mm széles és 1700 mm magas. Nagyon fontos tudni az autóról, hogy az Euro NCAP törésteszten 5 csillagot szerzett, tehát tökéletesen szerepelt. Meglepően tetszetős a kocsi, nagyon sokan megnéztek vele az úton, meg voltam lepődve, valószínűleg ez a szín is nagyon sokat hozzátesz, de tényleg az egész vonalát, ha megnézitek, gömbölydett, de mégis vad, ez a Kinetic Designnak tényleg már egy kifinomult verziója. Nagyon szép kívül az autó, de nézzük meg belül is. Szeretnél behozni egy külföldi autót, de félsz, hogy át fognak verni, és utána sok gondod lesz az autóval? Bízd ránk! Nálunk az autórendelés egy fontos tevékenysége a cégünknek. Mi garanciásan, biztonságosan úgy hozzuk be az autót neked, hogy utána nem kell fogd a fejed. Ha mi keressük ki az autót, garanciát is vállalunk rá, viszont ha te nézed ki, akkor a saját felelősségedre tett. Viszont a teljes menedzsmentet vállaljuk, hazaszállítjuk, lebeszélünk mindent a kinti eladóval, és házhoz hozzuk neked a kocsit, valamint vállaljuk a teljes átírását A-tól Z-ig. Viszont ha mi nézzük ki, megadod az autók adatát, hogy mit szeretnél, körülbelül milyen árkategóriában, felszereltségben, színben, stb. Mi kikeressük az autót, átküldjük neked e-mailben, milyen ajánlatokat gondolunk jónak. Mi olyan partnerekkel dolgozunk, ahol évek óta problémamentesen működik ez az import, és hogyha véletlenül valami gond is történt, minden esetben kártérítésre tudunk számítani, ezért merünk garanciát vállalni. Fél évet vállalunk, hogy pontos legyek, úgyhogy ha nem szeretnél csalódni, és nagy hülyeséget csinálni egyedül, akkor hívj fel minket, mi segítünk, nem abban, hogy hülyeséget csinálj, hanem hogy megúszd azt, hogy külföldön valamilyen visszafuttatott kilométerórájú, lehasznált, szétrugott autót vegyél.
első ránézésre Fordos beltér, mint már elmondtam, bármelyik modellben szinte ezt találjuk. Egy kicsit változtattak itt-ott bizonyos töréseken, de nagyjából ugyanaz. Kezdeném azzal, ami nem tetszik, mert abból kevés van, több van sokkal abból, ami tetszik. Tehát a kapcsolókar szerintem túl vékony, nem az igazi a fogása, de ez lehet, hogy csak nekem. Valamint a kesztyűtartó egy ugyanolyan kényes pont, ahol egyetlen dokumentumot sem tudsz betenni sem így, mert így nem elég széles, így meg nem elég hosszú, tehát minden csak összehajtva fér bele. Na de ennyi, ez legyen a legkevesebb problémánk, most jöjjön a sok pozitívum. Az ülésünk eszméletlen jó tartású, tehát olyan oldaltartása van, ami ritka az SUV-kban is. A combtartásunk nagyon jó, szerintem még az ülőlap hosszúsága is megfelelő. A könyöklőnk ugyancsak egy apróság, hogy nem lehet előre-hátra mozgatni, viszont nagyon kemény, masszív, érződik, hogy ez nem törik le. Mindketten elférünk, mind a vezető, mind az anyós ülésen ülő személy. Középre kaptunk 2 darab pohártartót, gumírozott támasztókkal, tehát ezt a kis dobozos kólát is tökéletesen megtartja. Az ülések anyaga nagyon jó, érzik, hogy ez nem fog kikopni egyhamar. Tényleg ez a kemény szövetanyag, és jó meg vannak tömve, szép a varrása. Balfelől a vezető kapott 4 darab elektromos ablakkapcsolót, elektromos tükörállítást, központi zárt és króm ajtónyitót, ugyanúgy erről is megvan a központi zárt, króm ajtónyitó és ez az elektromos ablak emelő. A kormányunk teljesen bőrözött, jó fogású, kényelmes kormány, nem hiába teszik a haszongépjárművekbe is ezt, ahol ugye egész nap kell fogni. Tényleg ilyen szempontból nincs probléma, multivolán, tehát innen tudunk irányítani mindent. Ami ugyancsak egy apróság, hogy a központi egységünk körülbelül ekkora, így. Nekem rossz a szemem, tehát én nem is látom jól, valamint még az a régi monokróm dolog, nem is érintőképernyős. Ez az autó még mondjam úgy, hogy próbál rákényszeríteni arra, hogy a vezetési élményre figyelj és ne a kütyüket tapogasd egész végig, tehát itt érintőképernyőt nagyon nem kapsz. A szellőzők formája viszont nagyon modern, ilyen vadászrepülős, de ezt ugye már láthattuk a régebbi Fiestákban is, amikor ezt elkezdték csinálni. És ami egy érdekesség, ide is tettek alul szellőző paneleket, ami direktbe a térdünkre fújja a meleget. Télen ezt megköszönjük az ülésfűtés mellett. Ide középre kaptuk meg az ülésfűtés kapcsolót, 5 fokozatú, ami azért nem rossz. Ide ugyancsak kaptunk egy 12 voltos töltőt, és aki azt hinné, hogy nincs USB vagy jack bemenet, ide van berejtve a könyöklőbe, az USB és a jack is. 2 zónás automata klímát kaptunk, ami ugyancsak egy nagy előny az autóban. Analóg sebességóráink vannak, középen egy kis digitális kijelzővel, hogyha szeretnék egy SUV-t külön bepozícionálni, nem egy Ford Fiesta sebességórát raktam volna bele, hogy érződjön mégis az az árbeli különbség, az, hogy én ennyi pénzért jobbat veszek, nem ugyanazt a belteret kapom, persze az kisebb, stb. De mégis egy kicsit erre figyelhettek volna. Ide középre fölül kaptunk napszemüvegtartót, ezt nagyon szeretjük. Puhított műszerfalunk van, ugyancsak az ajtónk is puhított, tehát minden, amihez érünk, az puha, finom eldolgozású. Persze furák ezek a modern szögek, design elemek, ugye a Ford a Kinetic Design óta nagyon akar különbözni, különbözik is, tehát ez vagy tetszik neked, vagy nem tetszik. Start-stop rendszerrel indul az autó, itt a kis gombunk, amivel tudjuk indítani, és ilyen szokásos Ford kulcsot kapunk, már az első generációs Kugához is ez járt. Az autó nagyon jól vezethető, nagyon jó a 4x4-es rendszere is, tényleg itt most kifele kipróbálgattam, nagyon-nagyon jó, mikor csúszna meg, azonnal beleszól. Kipörgésgátlót amúgy külön ki tudjuk kapcsolni, de szerintem nem érdemes. Az ergonómia is nagyon jó, minden ott van a kezünk ügyében, ide kormányra kaptuk meg ugyancsak a tempomat kapcsolóját is. Nem egy legmodernebb, legtöbb vezetéssegédlettel ellátott kütyű, mégis 5 csillagot tudott teljesíteni az Euro NCAP-n. Ezt az autót, aki megveszi, egy élményt vásárol. Tehát azt az élményt, amit tényleg egy sportos, szabadidő, kompakt autó tud adni 4x4-es hajtással, nem recsegő, nem ropogó beltérrel, van fényszenzorunk, esőszenzorunk, és ebben még a hagyományos kézifék van, ha az ember szeretné, hogy eldobja egy kicsit a seggét a gép, akkor meg tudja csinálni. Fejterem, rutások van, lábterem bőven van, és jól férek oldalra is, tehát nincs az, hogy így összehúzva szűken ülök benne. Na de nézzük, mennyi hely jutott a hátulülőknek. Kicsit megijedtem, mikor ránéztem az ülőlap vastagságra, olyan vékonynak tűnt úgy kívülről, de nagyon kényelmes, tehát nem panaszkodok egy percig se, tényleg ez jó kemény ülőlap meg van csinálva. Elő rám volt beállítva az ülés, még mindig van egy kis lábterem, fejterem az bőven van, tehát helykínálatban itt se tudunk panaszkodni, válterem is van, tehát egy pillanatig se érzem azt, hogy szűkön ülök. Jó az ülésnek a tartása, állítható fejtámláink vannak, ugyanaz a jó anyagminőség itt hátul is. Kaptunk ide kis zsebeket, hogy tabletünket ide be tudjuk tenni, hátul is kaptunk 2 darab szellőzőnyílást,
Ide az elől beállított klímazónáit tudjuk külön-külön elosztani, valamint kaptunk 12 voltos töltőt is. Ez a méretnövelés az első generációhoz képest érződik. Nagyon jó, hogy világos a beltér, nem érzed egyáltalán klausztrofób érzésnek az autót. A sötétített ablakok ugyancsak nagyon jók, mind gyerekek szempontjából, mind ha hosszú útra mész az utasok szempontjából, nem melegedik úgy fel az autó. Én a mondó vagyok, hogy aki egy korrekt, családi, szabadidős, sportos SUV-t szeretne, az válassza a Ford Kugát, nincs amit veszítsen. Én mondjuk személy szerint egy kicsit erősebb motorral választanám, ez is tökéletesen megy, tehát a 330 Nm-t azért érzed. Jó húz, könnyen előző, stb. De én szeretem, hogyha megy egy autó, tehát én például a 160 vagy a 180 lovas motorral választanám, ugyanúgy 2 literes, egy kicsit többet fogyaszt, most egyen 5-ös felett, 6-os felett, úgyis az élmény teljesen más lesz, de félre ne értsetek, a 120 lovas motorral is, főleg így, hogy nem veszi el semmi a figyelmedet, nagyon-nagyon jót lehet autózni. Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó, Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autóhálózatnak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek. Külön köszönet a Car Guys Paradise weboldalnak, ami a motorokról történő felvilágosítást adja nekem minden egyes teszt előtt, valamint köszönöm a támogatást a Figaro Company gyertyakészítőgyárnak is. A legnagyobb köszönet viszont nektek jár, elhagytuk a 2500 feliratkozót, robogunk 1000-rel a 3000 felé. Ha tetszett ez a videó, lájkold és iratkozz fel a YouTube csatornámra, itt a jobb alsó sarokban tudsz feliratkozni. Jövő héten újra használt teszt, sziasztok!